Köszöntöm nézőinket, Önök Kaposmenti magazinunkat látják, Deli Kinga vagyok. Szakmák vására a Dombóvári MMS Eszterházi Miklós Technikumban. Kellemes őszi program az Életfa Nagy Családos Egyesület szervezésében. 5. alkalommal találkoztak a Dombóvárról elszármazottak. 5 évtizedes fennállását ünnepelte a Kapos Kórus Dombóváron. A Magyar Máltai Szeretett Szolgálat Eszterházi Miklós Technikumában pályaorientációs napon tájékozódhattak a továbbtanulási lehetőségekről a 8. osztályos diákok. A Szakmák Vására névvel illetett esemény arra hivatott, hogy bemutassa a Dombóvári Intézményben választható szakmák sorát kötetlen látványos formában. Érdeklődőkből idén sem volt hiány. A Magyar Máltai Szeretett Szolgálat Eszterházi Miklós Technikuma Szakmák Vására névvel illetett pályaorientációs napjára invitálta a 8. osztályos diákokat, hogy bemutassa számukra, milyen szakmákat választhatnak a Dombóvári Intézményben. Azt gondolom, hogy ez a forma sokkal kötetlenebb. Úgy tudnak megismerkedni a gyerekek a különböző szakmákkal, hogy mindenféle tulajdonképpen feszélyezett helyzetet elkerülve szabadon ismerkedhet, kipróbálhatja, megfoghatja, odaülhet, a fodrászok a haját megcsinálják, ő is megcsinálhat, sminkelünk, különböző cukrászati termékeket állítunk elő, a kőművesek is falat építenek, tehát egyből egy nagyon picit, de ismerkedhet a szakmával, hogy mégis mi vár rá, ha ezt választja a fiatal. Azt tapasztaljuk, hogy igazából még 8. korban nem nagyon tudja elképzelni, hogy amikor kiválaszt egy szakmát, az valójában milyen is. Most ezt, ha végig gondoljuk, hogy egy tanterembe próbálom elmagyarázni, hogy milyen dolog festőnek vagy köművesnek lenni, annak azért a hatékonysága nagyon alacsony. Most már olyan látogatottságot ért el ez a rendezvény, amire mi magunk sem számítottunk. Tehát itt vagyunk 10 óránál, és több mint 200 környékbeli 8-os jött el a rendezvényünkre, úgyhogy mi úgy gondoljuk, hogy ez az út, amivel a 8-osokat meg lehet fogni, vagy hogy meg lehet nekik mutatni a szakmákat. A mi iskolánkban 14 különböző szakmát tanulhatnak a 8. után érkezők, plusz az orientációs évfolyam, ami egy olyan egyéves évfolyam, amikor tényleg valaki egyáltalán nem tudja, hogy mit szeretne tanulni, akkor az alatt az egy év alatt bemutatjuk neki az összes szakmát. Mi úgy látjuk, hogy egyre népszerűbb. Tehát, hogy tulajdonképpen a 8-os beiratkozási adatok alapján évről évre 20-25%-kal több tanuló választja ezt az iskolát. Tehát én azt gondolom, hogy népszerű a szakmaválasztás. A tavalyi intézmény fenntartó váltás számos változást hozott az oktatási intézmény életében, melynek köszönhetően a választható szakmák száma is nőtt. A Magyar Máltai Szeretett Szolgálat nagyon nagy hangsúlyt fektet a nevelésre. Tehát nem csak a szakmák oktatása a fontos, hanem az, hogy közben a gyerekek életében jelen legyünk. Az azt jelenti, hogy mindenféle módon élményeket adjunk a tanulókra. Erre a Magyar Máltai Szeretett Szolgálatnak innovációi vannak. Tehát külön fizetik a kirándulásokat, a pedagógusok munkaidejét, a létrehozott apró cseprő kis dolgokat, amit gyerekek, például egy iskolaújságot. Erre önálló külön forrás van, és mindezt azért, hogy a gyerekek a szakma mellett egy közösség erejét is érezzék. Nagyon fontos a Málta számára az önkéntesség, a másik ember iránti szeretet és empátia, és ezt a gyerekeknek mi megtanítjuk, illetve megpróbáljuk átadni. Ez egy nagyon fontos eleme a változásnak. A másik pedig az, hogy igen, szakmákat is szélesítette a palettát a szakmák területén. 3 éves képzésben az alapápolási munkatárs az egészségügyben, vagy a PÉK. Tehát körülnéz, megnézi a környezetet a fenntartónk az új, és azt mondja, hogy nézzétek, úgy gondoljuk, hogy ezekre lehet, hogy itt szükség lenne, próbáljuk meg indítani. Az intézményben tanulható szakmák bemutatásából az iskola diákjai is aktívan kivették a részüket a rendezvény alkalmával. Igazából nem ide terveztem jönni, nem is terveztem fodrász lenni, de valahogy az élet így hozta, és ebben úgy érzem, megtaláltam magamat. Ki tudom élni a kreativitásomat, és egyszer repülnek a percek, amikor dolgozom, és nagyon szeretem csinálni egyébként. Nem is gondoltam volna, hogy egyszer ezt fogom csinálni. Úgyhogy jó választás volt ez az iskola, úgy gondolom, mert ez
mutatott utat. Szerintem a diákoknak nem kell magyarázni, nagyon érdeklődőek egyébként, meg ide is jönnek nagyon sokan, és úgy mindenki tényleg érdekel, nem mindegy átlagos iskolában, hogy kötelezővé van téve, hanem tényleg azért jönnek, mert szeretik ezt, mert van valami látványosság, mint ott az autók, meg itt is, hogy a hajak, ez most nagyon divat, és a fiúkat főleg érdekli, de a lányoknak is van itt mindenféle hajfonás, úgyhogy nagyon jó szerintem. Ez egy színvonalas program. A Szentorsolya Bencés iskolaközpont 8-osai is részt vettek a pályaválasztási napon. Minden évben át szoktunk jönni erre a rendezvényre. Nagyon-nagyon fontosnak tartjuk, hogy a gyerekek megismerjék a szakmákat, lássák azt, hogy a jövőben hova tudnak esetleg tovább menni tanulni. Nem csak a gimnázium létezik nekik, nagyon hasznos és nagyon jól bemutatják itt a különböző szakmákat, amiket esetleg később kamatoztatni tudnak az életükben. A szakmák vására kiváló alkalom arra, hogy döntéshozó helyzetbe hozza a még tanácstalan választás előtt álló végzősöket, amely rendezvényt örömmel támogatja a város is. Hála Istennek, nagy hagyománya van már ennek a szakmák vásárának. Egyébként látszik az iskola nagyon dinamikus fejlődésében is, hogy ez egy rendkívül jó hírverése a dolognak, mert a beiskolázási mutatók azok nagyon jelentősen emelkednek évről évre, hála Istennek. És ez egy komoly pontja, én azt hiszem, hogy a nyolcadikosok milyen iskolát választanak. Általános iskolás pedagógusként meg azt látom, hogy nagyon szívesen jönnek. Hát nyilván a gyerek sokkal szívesebben van egy ilyen rendezvény, mint mondjuk matekórán. Hát itt lehet süteményt kóstolni, sminkelni, tájékozódni különböző dolgokról, autószereléssel kapcsolatos dolgokat megnézni. Tehát rettentően színes fiúk, lányok, mindenki talál magának érdekes látnivalót és kipróbálnivalót, tehát kifejezetten interaktív az egész rendezvény. Egy városnak ugye nagyon fontos, hogy megfelelő munkaerő álljon rendelkezésre. Említhetnénk itt bármit, mondjuk a vendéglátást, tehát hogy legyenek szakácsok, pincérek itt a helyi egységekben, és érdekel a városnak, hogy helyben képezzék ki ezeket a szakembereket, ne máshonnan kelljen importálni őket, és ezért a város hát megpróbálja a maga módján támogatni az iskolát ezekben a projektekben. Januárban nyitott műhelyekkel várja a nyolcadikasokat a Magyar-Máltai Szeretett Szolgálat Eszterházi Miklós Technikuma. Második dombóvári terménderbi névvel hirdette meg idén is őszi nyílt programját az Életfa Nagy Családos Egyesület a Békepart területén. Az évszakhoz kapcsolódó feladatokat úgy állították össze a szervezők, hogy az egész családnak mókás feladatokat kínáljon. A kellemes őszi délelőtt folyamán a Szigeterdőben 7 állomás várt a vállalkozó kedvű érdeklődőkre. Közösségépítő program részesei lehettek a második dombóvári terménderbire kilátogató családok. Az Életfa Nagycsaládos Egyesület törekedett rá, hogy a 7 állomásos rendezvényen mindenki találhasson kedvére valót. Nagycsaládosok Országos Egyesülete helyi csoportjaként működött, aztán létrejöttünk, mint helyi egyesület, de továbbra is hozzátartozunk az Országos Egyesülethez. Rendszeresen programokat tartunk, és sok lehetőséget nyújtunk különféle rendezvényeken való részvételre, a családok támogatására, nyáron a gyerekeink különböző táborokban vehettek részt, és mindenféle olyan dologban segítünk, ami esetleg a szülőknek nehézséget okoz. Nyitott rendezvényeink is vannak, és vannak olyanok, ami csak az egyesületi tagoknak szól. Ez a mai termény derbi egy az egész városnak, sőt a környéknek meghirdetett program. Második alkalommal rendezzük meg, tavaly volt az első, és igazából ez a szüreti fesztiválok hangulatát egy kicsit új szemlélettel közelíti meg. Különféle játékos feladatokat adunk a gyerekeknek, családoknak, olyanokat, amikben őszi terméseket és betakarított terményeket kell felhasználni, minél viccesebben, hogy a gyerekek élvezzék ezt a napot, és megismerkedjenek olyan eszközökkel és terményekkel, amikre a városi életben nem feltétlenül van lehetőségük. 7 állomás van. Az első helyen kap a család egy térképet, a térképpel kell a parkot végigjárni, és a parkban különböző pontokon játékos feladatokat teljesíteni. Nálam például egy talicska toló verseny van, nem egyszerűen csak toljuk a talicskát, hanem építünk, bontunk, célba dobunk, és akadályokon keresztül átkelünk.
úgyhogy nagyon sok kacagással és munkával jár ez az állomás. Az egyesületünk tagjai szinte minden rendezvényünkön részt vesznek, és most már a városban is igyekeznek az emberek, városból is igyekeznek az emberek bekapcsolódni, úgy látom, hogy most már nyitnak felénk. 60 tag családunk van jelenleg, de továbbra is várjuk a jelentkezőket. De nincsenek kirakva. Ja, azt akarod majd rá. A kalandos próbatételek alkalmával nem csak a testet, de az elmét igénybevevő feladványok is vártak a családokra a délelőtt folyamán. A talicskás szalomozás mellett a rovásírás is helyet kapott a feladatok sora között. A Kovács család, akik 5 gyermekkel érkeztek, fontosnak tartják az egyesület programjait. Mindig törekszünk arra, hogy olyan programokon vegyünk részt, ahol minden korosztálynak megfelelnek a lehetőségek, és ez például egy ilyen program, ahol a kicsitől a nagyig mindenkit be tudunk vonni, és együtt tudjuk tölteni az időt. Az pedig különösen jó, hogy a szabadba lehetünk, és most még ilyen jó idő van. 5 gyerkőcünk van, 3 iskolás fiú és 2 pici kislány. Egyre inkább várják a következő és következő programot. Nagyon jól összebarátkoztak most már a többi családnak a gyermekeivel, keresik a egymás társaságát, jól tudnak együtt dolgozni, együtt játszani. A nagycsaládosok rendezvénye alkalmával lehetőség adódott a szigeterdei lakótoronyban található téglakiállítás megtekintésére is, amely mellett szintén egy állomás várta a családokat. Az a feladat, hogy meg kell nevezni terményeket, amiket az építéshez használtak régen. Tudsz írni? Még nem. Akkor leírom helyetted. Az utolsó állomások egyikén pedig egy borospince kellékeivel találták szemben magukat a családok. Az eszközöket kell megnevezni a gyerekeknek, tudnak diót törni, kukoricából kis tornyot építeni, ott meg sorba kell rakni a borkészítés folyamatát, így a szüreteléstől a palackozásig, meg a fogyasztásig. Hát meglepő, nagyon jól, ott a 7 kép van felirattal, és sorba rakják. És az eszközök? Azokat is, igen, hát a hordót azt azért mindegyik kisgyerkőc ismeri, a préssel az a legnehezebb, de a darálót azt szívesen ki is próbálják, azt is tudják, úgyhogy nagyon ügyesek, nem gondoltam volna, hogy ennyire menni fog nekik. A hagyományteremtő rendezvény egy tombola sorsolással zárult, ahol értékes nyeremények találtak gazdára. A terményderbi jövőre is várja majd az érdeklődőket Dombováron. A Dombovári Művelődési Ház majoros terme adott helyszínt az elsőként 2017-ben megszervezett Dombováról elszármazottak találkozójának. A Dombováról elszármazottak és otthoniak nevű Facebook csoport már a 4000 tagot számlál. Mint minden találkozó alkalmával, idén is 2 kiemelt vendége volt az összejövetelnek, ahol lehetőség volt a kötetlen beszélgetésekre is. A virtuális térben 8 évvel ezelőtt jött létre az a közösség, akik mindenféleképpen tudni szerettek volna arról, mi is történik azon a településen, ahol sok-sok évet töltöttek el, de aztán az élet másfelé sodorta őket. 2014-ben még Svájcban éltem, amikor megalapítottam egy Facebook csoportot Dombováról elszármazottak és otthoniak néven. 2017-ben jutottunk el odáig, hogy személyesen is szeretnénk már találkozni, akkor volt az első, és ma ünnepeljük az 5. ilyen közös kis találkozónkat. Gyakorlatilag ennek a Facebook csoportnak azt a mottót adtam annak idején, hogy elérni egymást és emelni másokat. Ez édesapám egyik verséből egy idézet, és azt szeretném, hogy ez továbbra is így menjen, hogy elérjük egymást ebben a csoportban, dombováriak és elszármazottak, és hogy emeljük egymást. Úgy gondoltam, hogy azokat a dombováriakat, akiket esetleg azért, mert elszármaztak, már nem Dombováron élnek, jobban megismerjük, emeljük. Ezért mindig egy-egy ilyen találkozónkon 2 Dombováról elszármazottat meghívok vendégségbe, akikkel a Palancsa László, szintén Dombováról elszármazott fiú beszélget. A közösségi oldalon működő csoport híre mondhatni szájról szájra terjed. A bejegyzések között sok olyan információt találnak követői, ami képet ad a városban történt eseményekről politikai jelleg nélkül. Óriási szerepük van a fényképeknek, mindig azok aratják a legnagyobb sikereket.
beküldik, elküldik, van, aki saját maga, van, aki elküldi nekem, és akkor én osztom meg. Tehát gyakorlatilag azt lehet mondani, hogy azért van egy aktív mag, de az, hogy 4000 ember tagja ennek, az nem jelenti azt, hogy ezt rendszeresen 4000 ember nézi. Én tudom, hogy körülbelül kik azok, akik rendszeresen rákattintanak, és gyakorlatilag számon tartják az itthoni eseményeket, akkor is, hogyha több ezer kilométerre töltik a mindennapjaikat. A 98%-a a jelenlévő vendégeknek majd dombóvári lesz. Vidékről vannak olyanok, akik eljönnek kifejezetten erre, és akkor meglátogatják egyúttal ugye a rokonokat, rendbe teszik a temetőt, stb., de nincs külön meghívás. Az ötödik alkalommal megrendezett Dombóvárról elszármazottak találkozójának egyik meghívott vendége Durci István hegedű művész volt, akinek elsőként a gyermekkora jut eszébe a városról. Az egész itt zajlott le. Óvodától az általános iskoláig minden. Édesanyámnak a testvére tanult hegedülni, és apám is tudott autodidakta módon hegedülni, úgyhogy kaptam indítékot rá, és az a baj, hogy kicsit későn kezdtem, mert sajnos Dombóváron nem volt hegedű tanár, így csak 10 éves koromban tudtam elkezdeni tanulni, mert akkor is Pécsről járt ki hegedű tanár. És aztán már 7.-8. koromban már minden héten kétszer bejártam Pécsre, zeneiskolába. Sőt, még nyáron is, mert nekem nagyon gyorsan be kellett hozni a lemaradásomat, ami bizony elég nagy volt. István gyermekkori álma között nem a zenei pálya szerepelt, de egyáltalán nem bánta meg, hogy így alakult az élete. Minden gond nélkül végigcsináltam ezt a pályát, hogy soha nem volt konfliktusom senkivel sem, és a másik dolog az, hogy a világnak olyan részeire jutottam el, amivel, ahova másképp soha nem jutottam volna. Így aztán eredetileg orvos akartam lenni, és nagyon örülök, hogy nem az lettem. Tulajdonképpen én nem érzem magam egy olyan prominens személyiségnek, akiről nagyon beszélni kéne, mert én szerintem abszolút nem lógok ki az átlag emberek közül. A másik vendég, akinek jobban megismerhették életútját a találkozó résztvevői, Spengler Gabriella biológus. A legkedvesebb emlékem szerintem az általános iskola, mert énekzeneibe jártam, úgyhogy ott az a közösség, és az az egész zenei világ az egy nagyon meghatározó dolog volt nekem itt. Gondolkoztam, milyen irányba menjek tovább tanulni, és akkor ez is egy kicsit az általános iskolához kötődik, mert nagyon meghatározóak voltak a környezet, illetve a biológia tanáraim az iskolába, és ez adott egy olyan motivációt, hogy gondoltam, hogy a biológiával fogok foglalkozni. Aztán persze ez nem volt teljesen ilyen sima út, mert azért egy bölcsész szakot is választottam mellé a németet, úgyhogy én így a kettőt együtt csináltam. Amikor hazafelé jövök, akkor mindig megdobban a szívem, hogy innen származom, ezek a gyökereim, úgyhogy nagyon meghatározó. Nekem máig ez az állandó lakcímem, tehát így nem nagyon tudtam innen elszakadni. Gabriella egy jó kezdeményezésnek tartja mind a találkozókat, mind pedig azt a csoportot, amelynek köszönhetően ő maga sem marad le a dombóvári történésekről. Az itthoni híreket is tudjuk azonnal, meg egymással is kapcsolatba tudunk lépni, és akkor ez egy ilyen állandó kapcsolattartási lehetőséget is jelent. Úgyhogy nekem a saját osztálytársaimmal is van egy ilyen állandó Facebook csoport, úgyhogy most tényleg így tartjuk egymással legjobban a kapcsolatot. Egy kicsit ilyen kakutójásnak érzem magam, mert nálam azért sokkal híresebb és prominensebb emberek voltak itt vendégek, de remélem, hogy olyan jó beszélgetés lesz majd, és mindenki jól fogja majd magát érezni ezen a találkozón. A meghívott vendégekkel való beszélgetéseket követően lehetőség volt a kötetlen társalgásra is, a rég nem látott ismerősökkel. Megalakulásuk 50 éves jubileumi évfordulóját ünnepelte a Kapos Kórus egy ünnepi hangverseny keretében a Dombóvári Evangélikus Általános Iskola aulájában. Változatos, színvonalas műsorral, vendégformációk részvételével méltón emlékeztek meg az együttes életében mérföldkőnek számító évfordulóról, amivel emlékezetes élményt adtak az érdeklődőknek is. A
A kapos kórus ünnepi hangversenyére invitálta a Dombóvári Evangélikus Általános Iskola aulájába mindazokat, akik szerették volna velük ünnepelni a formáció 50 éves jubileumát. Maga az szám magáért beszél, 50 év. Mi ezt úgy hirdettük meg, illetve úgy tűztük ki ebben az évben célul, hogy 50 év, 5 koncert. Ezzel ünnepeljük ebben az esztendőben a kapos kórus 50 éves jubileumát, és az elmúlt 50 évből válogattuk a mai koncertműsort, a régi karnagyok által is dirigált művekkel vegyítve, valamint a testvér Mecsek kórus, illetve a Gyergyószentmiklósi kórus repertoárjából válogattunk hozzá közös darabokat. Nyilván az előző közös munkáknak a gyümölcse ez. A kapos kórus immáron harmadszor járt Gyergyószentmiklóson, és abból a közös műsorból, amit ott is kiválogattunk, abból választottuk az ünnepi műsorra a közös számokat, valamint a Mecsek kórus 65 éves jubileumát megelőzőleg is sok közös projektbe vettünk részt, mint a Verdi projekt, vagy Kodály Missa Brevis című művének előadása, amely itt Dombóváron is 5 évvel ezelőtt megszólalt, tehát a közös munka az több évre visszamenőleg ugye jellemzi a kórusokat, és így alakult ki a közös repertoár természetesen a kollégákkal, karnagy kollégákkal egyeztetve. A korábbi kiváló karnagyok, az alapító Kovács Ildikó és Kertész Attila, Liszt díjas karnagy mellett Tillai Aurél, Kossuth díjas, a kórusmozgalom nagy ikonja is emlékezetes élményt adott szereplésével a nézőközönség számára. A jubileum alkalmából többek eddigi munkáját emlékplakettel ismerte el az 50 éves kapos kórus. Nyilván az emlékplakettek egy, hát ahogy a neve is mondja, emlékként és megemlékezés, illetve elismerés a kórusban végzett munka kitüntetése tulajdonképpen 20 év és a felett. Ugye 50 év azért ember öltőben is az már két generációnak számít, két ember öltő az 50 év, és 20 év az a vízválasztó, aki már 20 évet valahol akár sportban, akár zenében bárhol eltölt, az már egy szép szám, és az azt hiszem, hogy az megemlékezésre ad okot. A fél évszázados fennállását ünneplő kapos kórust az ünnepek alkalmával hallhatja legközelebb a közönség egy nagyszabású koncert keretében. Karácsonyra készülünk még, nyilván az lesz az 50 év, 5 koncertjének az utolsó, ebben az évben az utolsó szereplésünk. Jelen pillanatban december 19-én a katolikus, római katolikus templomban az időpont este 6 óra, ahol újra hallhatja a közönség természetesen más műsorral, karácsonyi műsorral kedveskedünk a közönségünknek. Minden jubileum nagyon fontos, de azt gondolom, hogy ez 50 év, ez nagyon nagy eredmény. A kapos kórus 1972-ben kezdte még a működését. Nyilván nagy öröm a város számára, hogy ma is aktívan működnek, és amennyi nagyon nagy öröm, hogy a pandémia idején, amikor több közösséget kikezdett ez a járvány, akkor is meg ők inkább erősödtek, hiszen a mai nap is látszik, hogy hiánytalanul megvannak, és ugyanaz az életörömmel űzik ezt a mesterséget, mint tették annak előtte. Nagyon örülök annak, hogy Gyergyószentmiklós település kamarakórusa is részt vesz a rendezvényen, hiszen 2020-ban nem sikerült megkötnünk a testvértelepülési szerződést, csak 2021-ben, de remélem, hogy már többet az életben ilyen akadály nem hárít előnk az élet, és bármikor találkozhatunk testvértelepülésén kamarakórusával, vagy akár az önkormányzati delegáció is talán az idén ki tud menni a Szent Miklós napi ünnepségre.
akik tiszta szívből kívántak minden jót a dombovári együttesnek. A dombovári formációnak már több közös projektje volt az idén 65 éves fennállását ünneplő Mecsek kórussal is, akik szintén örömmel vettek részt az ünnepi rendezvényükön. Köszönöm a figyelmüket, viszontlátásra!